Fényfej Alapítvány fogyatékkal élők nappali intézményének az ellátottjai értelmileg különböző mértékben, enyhe, illetve középsúlyos fokban fogyatékkal élő fiatalok. Nagy részük önellátása részben képes, tehát kis segítséggel képesek a mindennapi szükségleteiket ellátni. Van gyógytornászunk, gyógymasszőrünk, gyógypedagógiai asszisztens, szociális gondozó és ápoló, és gyakorlatilag a napoknak a nagy része az ugyanúgy zajlik. Megérkeznek a fiatalok, aki itt szokott reggelizni, annak természetesen segítünk ebben. Aztán kezdődnek a foglalkozások, aki munkafoglalkoztatásban van, az oda megy. 10 óraiznak, aztán újabb foglalkozások, ami lehet kézműves foglalkozás, torna, gyógymasszázs, fényterápia. Aztán következik az ebéd, megérkeznek a dolgozó fiatalok, majd jönnek a közösségi délutáni programok, vagy kézműveskedés, vagy könyvtárlátogatás, mozi délután, táncfoglalkozás. Több csoporton belül zajlanak a napi tevékenységek, és ezeket fejlettségi szint szerint állítottuk össze. Tehát vannak a nagyobb ellátási szükségletet igénylő csoportban lévő fiatalok, illetve azok a fiatalok, akik egy kicsit önállóbban képesek tevékenységeket végezni. A Rózsáson meg szoktunk szőnyeget szőni, meg hogyha van bérmunka, akkor szoktunk ragasztást csinálni, meg frisztépkedni, mert még füzetborítót is szoktunk csinálni. Sziasztok! Megint itt vagyunk veletek Doki kutyussal. Szokásos módon fogunk kezdeni. Dokinak fogunk először köszönni, üdvözölni fogjuk pacsiadással vagy simogatással, amivel szeretnétek. Jó, mindenki eldöntő, hogy mivel szeretne, és akkor utána pedig játszani fogunk. Szia Doki! Kérek pacsit! A Doki már most vizsgázott. Segítőkutya, ugye egy dupla, kétkörös vizsgát kell, hogy tegyenek a terápiás, párosok, tehát a kutya, mint segítőkutya, és a kétlábú párja, mint felvezető, ketten együtt alkotnak egy párost, és hát együtt is dolgoznak. A kutya nem tesz különbséget, hogy ki mennyire ügyes, vagy kevésbé ügyes, vagy mi a sérülés típusa, foka, illetve hát ott van mellett a felvezető, és akkor kisegíti a kutyát, és fenn kell tartani az illúziót. Tehát mindig úgy kell, hogy tűnjön, hogy a fiatal kérésére csinálta meg a kutya az adott trükköt, vagy az adott feladatot. Én egy pár trükköt felírtam nektek, ami Dokinak a kedvenc trükkjei, ebből fogunk húzni. És a kihúzott trükköket meg fogjuk csinálni Dokival, jó? Rendben van? Oké, válasz. Szuper. Na, mi lehet az? Aha, olvassuk össze. Forog, nagyon jó. És mit mondunk neki? Nagyon szép volt. Megérdemel egy jutalomfalatot? Igen. Szuper. Parancsolj! Úgy, és simogasd meg. Csücs le, légy szíves. Mi az? Menni fog? Séta, nagyon ügyes vagy. Itt a karikába beleakasztjuk. Húzzad. Azaz, nagyon jó, Zoli, készen vagyunk. Mit mondunk neki? Azaz, lábhoz. Na, indulj el, tegyük meg a zsámolt. Hát az eredmények teljesen változók, de hogyha a halmozottan sérült fiatal szívesebben beszél, vagy szívesebben mozog a kutya jelenlétében, akkor az az ő szempontjából már nagyon nagy eredménynek számít. Vagy ha a féloldali bénult gyerek vagy fiatal mozgatja vagy mozgatni próbálja azt a karját is, a kutyát megsimogatva, amelyik nehezebben vagy kevésbé mozog, akkor azok nagyon nagy eredménynek számítanak. Nyilván jobb képességű gyerekeknél vagy fiataloknál ott azért már magasabb a mérce, de mindenkit saját magához viszonyítunk. Hogyha többet beszélnek, hogyha többet mozognak, hogyha szocializációban aktívabban részt vesznek, hogyha nagyobb figyelemmel vannak a kutyára és ezáltal a társaikra is, azok már nagy vagy szép eredményeknek mondhatók. Sanyi bácsinak van 2 kutyája, egy border collie meg egy labrador. És volt olyan időszak, amikor mind a 2 elhozta. Jön a nyújtás, balán, jobbra, bal, jobb, bal, hátok, egyenes, nyújt, és figyelj, kapcsoljuk össze kezünket, így hoztatjuk előre a jobb lábat, 2 kéz a vállon, könyökök előre néz, és kilép, jobb, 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 bal, jobb,
színikén, jobb, bal, jobb, bal. Jó, figyelj, nyújtak a mellénk és nyújt, nyújt, nyújt. Ez egy fényterápia. Becsületes neve az, hogy multiszenzoros ingerterápia. A legfontosabb eleme maga a szoba. Az a lényeg, hogy megfelelően árnyékolható vagy sötét helyiség legyen, ugye itt lehúztuk a redőt, ezt ezzel teremtettük meg. Illetve nagyon fontos, hogy nyugalmat árasszon. A gyerekek itt megtalálják a nyugalmat, arról beszélgetünk, amiről ők szeretnének, fényelemeket használunk, ezzel ugye a látást ingereljük. Ezen kívül indítunk mindig valamilyen relaxációs zenét, ezzel a hallást ingereljük. Ezen kívül illatanyagokat alkalmazunk, ilyen aromaterápiás eszközöket, ezzel ugye a szaglást ingereljük. És ami még fontos eleme, ez a tapintófal, illetve még, hogy az egyensúlyt is tudjuk egy kicsit fejleszteni, ezt a babzsákfotelt alkalmazzuk. Nagyon szeretnek idejönni, hál' Istennek a gyerekek, élvezik, beszélgetünk, olyan dolgokat is elmondanak, amit álmomban sem gondoltam volna. Idővel ki lehet tapasztalni, hogy hogyan is lehet közel kerülni hozzájuk. 3 éve kerültem ide, és akkor, amikor elkezdtem itt dolgozni velük, akkor nagyon meglepődtem, hogy mennyire nem tudnak önállóan mozogni. Nyilván ez tudható be annak is, hogy ez az elején volt a táncóráknak, tehát még nem volt meg az a bizalmi légkör sem. Hónapok vagy évek során azért kialakult egy olyan légkör, amiben meg tudnak egyrészt nyilvánulni, másrészt meg megtanulják, hogy meg tudjam mutatni magamat, ami bennem van. És erre szoktunk egyébként csinálni gyakorlatokat, kezdünk szokványos bemelegítésekkel, szoktunk csinálni mindenféle fizikai erőnlétet segítő egyensúly, fejlesztő gyakorlatokat, koordinációt, aztán kreatív játékokat, mert nagyon fontosnak találom, hogy a kreativitást egy kicsit elősegítsük ezeknél a fiataloknál. Egyébként az életminőségük javul ezáltal, hogy nem csak a fizikai közérzetről van szó, hanem az, hogy hogyan tudnak kapcsolódni a társadalom más rétegeihez is. Azaz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 és 1, 2, 3, gyere be! Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 és 1, 2, és 1, azaz, azaz jön a második sor már. Azaz, gyere! És 1, 2, 3, 4. Szeretek olvasni, szeretek zenét hallgatni, nagyon szeretek táncolni, szabadidőben is csinálunk különben a táncot, úgyhogy mindent szeretek. Ez egy kicsit nehezebb most ez a kavicsfestés, mert papírra szoktunk. Festettünk már kavicsra nem egyszer. Ez egy finomabb kézmunkát igényel, de nagyon szeretik. Amúgy azért jó a festés, mert van, amikor az elején nem nagyon lehet őket rávenni, és aztán, ahogy belejönnek is, a végén akkora örömmel fejezik be. Egy halat lehet sok színűre festeni. Bármilyen színet. Madarat csináltál, nem? Igen. Tessék, itt van. Nem ez az? Ez az. A közösségépítő pályázatnak köszönhetően több kiscsoportos programot is be tudtunk indítani. Ilyenek voltak a kutyaterápia, a táncterápia, a lovasterápia,
Van, ami az intézményen belül, és van, ami kívül valósult meg. Itt általában 10-15 fő vett részt. Szinte minden terápián teltházzal vagyunk, vagy adott esetben nem elég heti egy alkalom, hanem akár több is kell, hogy több kis csoport jöjjön létre. Voltak nagyobb rendezvények, és ezek a fiatalok és a velük egykorú vagy náluk idősebb évtársai közösen tudtak részt venni ezeken a programokon. Úgymond az évtársadalmat integráltuk a fogyatékkal élőkhöz, nem pedig visszafelé. Tehát ezek olyan mindennapi szituációk voltak, ahol megtapasztalhatták az emberek azt, hogy ők is tudnak érezni, nevetni, ők is tudnak boldogok lenni, dühösek lenni. Tehát minden olyat meg tudtunk mutatni, ami által őket könnyebb elfogadni.